És igen, Xiaomi, mármint Xiaomi, mert ugye így kell kimondani, hogy az Istenbe kéne máshogyan kimondani, de most őszintén, gratulálok, hogy lett az X-ből S? Ezek a kínaiak, vagy Japán? Korea? Igazán? Fogalmam! Igen, jól hallottátok, ebben a videóban egy Xiaomi telefonról fogunk beszélni. És nem véletlenül választottam ezt, ugyanis nagyon ismerős volt nekem. Piacvezető sebességek, 5-szoros Full HD-s képernyő, haptic feedback-es home gomb, jet black szín, dupla kamera, lekerekít, igazából ez egy iPhone 7. Na azért ne rohanjunk ennyire előre, mivel amikor legelőször hallottam a cégről nagyjából másfél-két évvel ezelőtt, akkor ugye arról volt szó, hogy aj, van ez a cég, akik megpróbálták az iPhone formájú androidos telefonokat csinálni, vagy egy ilyen saját operációs rendszerük is az Androidra, ugye egy ilyen launcher, aminek az ikonja is hasonlítottak akkor az iOS-hez, és mindenki úgy volt vele, hogy ha, mekkora poén, hogy ilyenekkel foglalkoznak, de azóta marhára felfutottak, és most már gyártak telefonokat, tabletokat, laptopot, hangszórót, még kicsit fogkefékkel is foglalkoznak. És a mai nap a Xiaomi Mi 6-ról fogunk beszélni. Annyira fura, hogy csak annyi a neve, hogy Mi. Xiaomi Mi 6. A telefonról azért is beszélünk, mivel most jött ki. Nagyon, nagyon közel vagyunk a kiadási dátumhoz. Pontosan meg nem mondom, hogy mikor, így az április vége felé valamikor. Ha túl akarunk esni a belsőségeken, akkor a telefonban van egy Snapdragon 835-ös processzor, ami gyakorlatilag most egy ilyen a felső kategória teteje. Tehát ez van a ilyenekből, hogy S8, meg azt hiszem, hogy az LG G6-ban is ilyen van, ugye, ami most adtak. Tehát igazából a mostani új, nagy, drága telefonokat ezzel pakolják meg, mert ez egy nagyon erős cucc és gyors. Ez a telefon azonban így belsőségek terén egy dologban eltér a többiektől, azt, hogy valamiért a Xiaomi úgy gondolja, hogy az ember megérdemel szabadságot arra, hogy akármennyi alkalmazást nyitva tarthasson, és ők 6 GB RAM-ot tesznek a telefonba. Nekem a laptopomban nem volt 6 GB RAM. Köszönöm. Ez sehol nem egy rossz dolog, tehát ez egy fantasztikus cucc. Nem értem, hogy hogyan lehet belerakni a telefonba 6 GB RAM-ot? Mert hogy jó, belerakod, de egy érdekes koncepció. Tehát jó dolog. Érdekes. Alapból a telefon amúgy 64 GB-es tárhelyen jön, de vehetjük 128-assal is, hogyha szeretnénk. Meg persze ugye SD kártyával bővíthető az egész cucc, ami ha jól tudom, akkor ugye azzal a 1 tréjen van rajta az SD kártya meg a SIM kártyád, ugye, amit ki lehet húzni a telefonba, tehát ilyen kis kényelmesen van megoldva. Tehát hogyha nagyon olyanok vagytok, hogy én csak olyan telefont veszek, amit majd utólag tudok bővíteni, ez a személy tepő, az nem engedi, akkor ez egy tök jó telefon például ilyen szempontból. Ezeket az információkat hátul mögött hagyva, miért? Mert észleltem azt mondani, hogy a telefon az egy iPhone 7. Igazából iPhone 7 Plus. Igazából vannak jelek, amik erre utalnak, hogy innen kaptak inspirációt, vannak jelek, amik más telefonok felől mutatnak ilyen kis bejövő dolgokat, és valahogy ők összeszedték a kedvenc dolgaikat, amik így megtetszett nekik mindenhol, és gyúrtak belőle egy telefont. Hogyan kell ezt elképzelni? A képernyőnk Full HD IPS 5,15 colon, az egy rohadt nagy pixel sűrűség egyébként. Tény, nem egy 4K-s képernyő, de valahogy az ember túl tud ezen tenni, amikor rájön, hogy a 4K-s képernyő a kezedbe fogva nem látszik a Full HD-hoz képest, csak jobban meríti az aksit. A képernyő alatt pedig egy aranyos, gombnak tűnő, de nem egy gomb található, ami, ha lenyomsz, akkor elvileg rezeg a telefon, és egy kicsit be is van mélyítve, és a kedvenc tulajdonsága mellette, hogy az új lenyomatolvasó bele van építve. Ez miért fontos? Azért, mivel ez ismerős egy picit. Igen, tudom, nem egyértelműen Ctrl-C, Ctrl-V az iPhone-ról, csak úgy mondom, hogy ez is itt van. És egyébként ez egy nagyon gyors új lenyomatolvasó, tehát ugye, ja, ez szupi. Érdekes lépés volt, hogy az aljáról eltüntették a jack csatlakozót. Nem tudom, hogy az ismerőse valahonnan nektek. Alapvetően én azt mondom, hogy ez nem egy nagy probléma. Főleg azért, mivel a dobozban hajlandóak adni egy USB-C jack átalakító kábelt, és így teljesen szimmetrikussá tudták tenni a telefont. Amit zárójel, a telefon alja nagyon hasonlít a Samsung telefonoknak az aljához. Annyi különbsége, hogy itt a Xiaomi valahogyan sikerült középre igazítani a dolgokat, mert hogy úgy magasság terén is, ami egyébként gratulálok, tehát ez nem tudom, hogy Samuéknál miért nem működik így. Az oldala egyébként lekerekített üveg, és ugye onnan megy át az alumíniumba, ami olyan, mint ami az iPhone 6-tól kezdve az iPhone-nak a dizájnja. Viszont ez olyan szempontból különleges, hogy ennek a telefonnak csak a széle
alumínium, ami nem is alumínium, bocsánat, nem, rozsdamentes acél, ugyanis a hátulja egy ugyanilyen üveglap, ami le van kerekítve. Tehát valami nagyon csecsén néz egyébként, legalábbis a képek alapján, hogy kézben én nem olyan fogtam, mert itthonra még nem ért el a telefon egyelőre. És igen, jól hallottatok, a hátlap az üveg. Vagy kerámia, ugyanis hogyha a 128 gigás feketét kéred, akkor azt kérheted kerámia hátlappal és aranyberakással a kameralencse körül. Tehát az aranyberakás, ez egy nagyon, nagyon nem tudom miért kellett, de az, hogy kerámiában van a hátra a telefonnak, az egy olyan védelem az ellen, hogy összetörje, hogy az valami elképzelhető. Tehát igazából annál strapabíróbb anyagot most nem tudnék elképzelni, amiben lehetne csinálni egy telefont, úgyhogy úgy is mondhatnám gyakorlatilag, ahogy Vastag Csaba mondta még annó a reklámba, ez egy kiváló választás. Három színből választhatunk egyébként a telefonnál, van a fotó fekete, a világos kék és a fehér. Fehér? Igen, fehér. Látszik, hogy próbálnak valamilyen plusz nevet adni a telefon színének, és nem az, hogy fekete, kék, fehér. És akkor most rátérhetünk a telefon fő aladási pontjára, a dupla hátoldali kamerára. Ami nem mondok semmit itt még, mert elég sok telefon van ugye most a piacon, aminek dupla kamerája van. Viszont ezen a második lencse egy dupla nagyítású telefotó lencse. Ami között tudtok váltani, ez kétszeres optikai zoomot jelent, és képesek vagytok portré mód fotókat készíteni. Ez viszont mocsok ismerős valahonnan. Jaj Balázs, van egy Android XY telefon, amit tudja... Rendben, rendben, csak mondom. Csak mondom. Habár azt igen el kell ismerni, hogy ők képesek voltak a kamerát berakni a telefonba és nem áll ki, szóval... Amit a telefonról tudni kell még, hogy takonyálló, tehát elvileg lehet ugye mosogatni, ne nagyon tartsatok sokáig víz alatt, ez a... azt írták rá, hogy fröccsenésálló. És amikor azt hiszed, hogy innentől mentek a saját útjukon, és kitaláltak még valami nagy újdonságot maguknak, tévedés, az egyik nagy kép, amit láttam az oldalokon, az az, hogy dupla hangszórós rendszerük van. Most mondhatnátok nekem, hogy Balázs, de az a technológia az nem az Apple-é, és ez így is van? Nekem itt nem azzal van a probléma, hogy mit csináltak, hanem hogy hogyan használják azokat a képeket, tessék szíves megnézni. Tehát összességében azt kell, hogy mondjam, hogy engem a telefon marhára meggyőzött. Olyan embert, mint aki meg van győződve arról, hogy ő neki iPhone kell, ennek a megnézése után még én is elgondolkodtam azzal, hogy megvan az esélye, hogy ha véletlen valami olyan dolog történik, akkor hogyha esetleg androidos telefont vennék következnek, akkor szerintem ez lenne az. Mivel megvan az összes olyan feature, amit gyakorlatilag egy iPhone nyújthat, az Android operációs rendszerével. És ez az olyan embereknek is remek lehet, akiknek mondjuk nagyon tetszik az iPhone, meg az összes ilyen kamera, forma, méret, ilyesmi dolgok, viszont egyszerűen nem tetszik nekik az iOS, mert vannak ilyen emberek, és azoknak most itt egy telefon, tehát ez gyakorlatilag majdnem ugyanaz. Nem? De. Tehát, ha esetleg érdekelne ez a telefon, és azon gondolkodsz, hogy tyűha, milyen jó lenne egy ilyen, akkor megsugom, annyira nem olcsó, de nyilvánvalóan, tehát a versenyt föl kell valahogy vennie a nagyfiúkkal, és nem, igen, tehát nem 30 ezer forintos telefonról beszélünk itt, viszont azt is el kell néznetek, hogy ennyibe kerül, annak ellenére szerintem, amit tud, nem kerül sokba. Ez sok mindenre lehet mondani, ez gusztustalan beszólás, de ez most ebben az esetben igaz is. Tehát amennyiben érdekelne ez a telefon titeket, mit tudom én, csak annyira, hogy megnézzétek az alatlapját, vagy esetleg annyira, hogy meg is vegyétek, én nem akarok senkit erre buzdítani, meg semmi ilyen behatással lenni rátok, vegyétek meg létszer. Akkor hagytam egy linket a leírásban hozzá, ez elviszi titeket a GearBest oldalára, ugye onnan lehet nagyon vidáman megrendelni a telefont, és azért is linkeltem őket, hát egy mert az ő támogatásukkal, illetve az ő unszolásukra csináltam meg ezt a videót, a másik pedig az, hogy az oldalukon a telefon árát folyamatosan lejjebb dobálja a hülye akciók miatt. Tehát mit tudom én, tegnap előtt felmentem az oldalra, megnézem, mondom, nézzük csak milyen telefonok vannak, és ugye akkor írták, hogy ez a telefon van, én ránézek, és mondom, 20% akció van a feketéről. Köszöntöm szépen, akkor én most azt hiszem, hogy rendeltem egy. Tehát nagyon gyakran vannak akciózott a cuccok, hogyha érdekel esetleg, akkor nyugodtan nézd meg, ha meg megvennéd, az meg aztán marha jó, mert ezzel meg engem is tudna ilyen szempontból segíteni. Csók a család! Menjetek a linkre alul! Amiben tetszett ez a videó, nyomj rá egy lájkot, ha nem tetszett diszlájkot, így jártam, és iratkozz fel a csatornára, ha nem akarsz lemaradni a további contentről. Én köszönöm szépen a figyelmet, és következő videóban újra találkozunk, addig is lehetek jók, és sziasztok! Adjön mindenkinek! You have a new message.
Metro. No, remix.